Sziasztok, én Sean vagyok, és itt van velem Coldwind. Hello. És most nézni fogjuk, ahogy Coldwind a Dotában bűvészkedik. XD. Bűvészkedik, jól van. Tudod, mikortól kellett volna felvennem? Mikor elkezdsz alázni? Lesz még egy tömeggyilkosságom. Tényleg? Hát akkor azt is nézni fogjuk. Aha. Drót kicsinálom. És ez már tömeggyilkosság lesz. És hány perctől? Már most van 22:50, a 22:30-nál lőm meg szerintem, vagy 40-nél. Jó, mi most 21 percnél tartunk. Úgy látom valaki kiszállt a csapatotokból, úgyhogy ki ment ki a botok közül. Szerintem Witch Doctor. Azt nem láttam már egy ideig. Ja. Ja, és szerintem egyébként lesz még ilyen videó, hogy például téged fogunk nézni, miközben te játszol. Felőlem. Aztán majd olyan is lesz, hogy ketten játszunk. Vagy csak én játszok egyedül. Még nem tudom. Attól függ, hogy alakulnak a dolgok. Lerombolt egy tornyot 22 percnél. Annyit tudok. Igen. Coldwind egy tömeggyilkos megvan. Várjunk, most kezdjük el kommentálni. Coldwind most tölt meg klipeket. Most visszavonul. Most valamit csinál. Nem tudjuk mit, de visszavonult. Most fejlesztett. Az a baj, nem hallatszik nagyon bele? Mi? Nálam nagyon ki vagy hangosítva, legalábbis én visszahallom magamat. Hát, majd megtudjuk. Mindegy, szerintem most rámész arra, úgy érzem. Nem megyek végre. Nem mentél még rá? Gyűjtök pár cuccot. Igen? Majd rá fog menni, mert meg lesz a délelőtt. Meg a színszedjeső. Hát akkor... Színszedjeső már megvan egyébként. Az még itt nincs meg. Hát mert 25-nél kapom meg. Ja, jó van. Ja igen, és amúgy azért beszélünk így, mert ugye ő játszik, én már csak nézem őt, és 2 perccel le vagyok maradva tőle, ugye, a rendes játéktól. Hát itt a torony elkapott téged eléggé. Nézőpont kérdése. Rámegyek most gyorsan. Nem várom. Bocsi az örgésért mindenkinek. Így jó. Azt hiszem. Így. Azt mondtad 25 percnél kapod meg a színzsapfeset, ugye? Vagy a körül? Igen, 25. Aha, már ott... Közben csináltam már. Ott száll utána ott száll utána a vitába a csacsi, de te nem állsz meg. Nem, mert ott veszélyben. Mondjuk fontosabb az, mondjuk, ja. Megkaptad a színzsapfesát, megvan.
Megint 3 helyen küzdök, na jó, csak 2. Igen, mert topra nem mész azért át. Ez kicsit sok idő lenne. Mit nem mondjak. Most alul próbáljak meg egy Linárt, meg egy Draw Rangert megállítani. Meg egy Omni Knight-ot, bocs. Hát na, az azért már nem semmi lenne. Előbb 2-t majdnem legyőztem. És még nem haltál meg? Egyszer sem. Nem, de most megfogok. Bár mindjárt megnézzük a játék statisztikákat. Ölés per halál. És akkor itt van 5 killed van, 0 halállal, 0 assziszttal. Az nem baj. Utolsó talált beadása. Aha, neked 104 utolsó beadás találta van. Hős szint. Már van aki 19-es, ha bár te 18-as vagy, azért azt látjuk. 19. XP per perc. Abban is második vagy. Jelenlegi arany. Első vagy az aranyban. Majdnem összeg. Nettó érték. Abban is első vagy, bazd meg. Ez van. Arany percenként, abban is első vagy. Visszavétel állapota? Abban második vagy, mert valami nemes előtted van. Számfenntartási pontok. Abban a harmadik. Mindegyek a statisztikák. Így jó lesz. És erdőzni voltál? Igen, egyszer meg kell élet. Ezért nem megyek haza. Ja, Van egy ilyen cuccum, amivel hajtök. az más. Támadok, akkor életet kapok. Ha. Csak azért nem megyek vissza, hogy életért. Hát én legfeljebb azért mennék vissza, hogyha nem lenne csacsi, és ugye akkor visszamennék, hogy meglegyen az élet. Azt én vettem, az enyém. A csacsi. Igen. Aha, tulajdonos Coldwind. Ezt megoldottam. Ja. Ezt megoldottam. De Buzi Rudi vagy már megint ölsz. Vagy hát próbálsz ölni. De nem fog sikerülni. Azt mondod? Meglátjuk. Aztán szerintem most fogsz terdőzni menni, mert 700 életed van. Mindent tudsz. Mi? És tényleg mész erdőzni. Sze. Harminc 30 perc, 40 másodperc vicces lesz. Már? Nem hallottad? Nem hallottad? Nem lövöm le a point. Megölted Rosánt, mi? Nem, Még nem mentem el. Akkor majd meglátjuk. Draw Ranger csinálom ki. Igen? Mindjárt 30-40-nél vagyunk. Megjött a csacsi hozzád. Meghozott valamilyen kardot. Demon Age. Ja.
Most igazából azért vagyunk csöndben, mert koncentrálunk arra, hogy nézzük őket. Vagy hogy nézzük a Windet, vagy Coldot, vagy nem tudom, vagy Cold Windet, nem tudom, hogy... Igen, már ott vagyunk, hogy Drop Ranger. Hú. Gyilkoló szörnyeteg vagy. Fú. Leszek még nagyobb szinten is. Dire's bottom tower is under attack. 20-nál megyek rá Rosanra. Igen? Egyedül. És legyőzöd? Igen. Nem. Várom a cuccokat, és utána nem tudom még, hogy le fogom győzni, majd kiderül. De akkor majd ne áruld el, majd meglátjuk. Jó. Várj, eladok valamit, majd nem tudnám fölvenni. Ja, mindegy. Dire's middle tower is under attack. 34 kerekítve. Rendben. Dire's top tower is under attack. Aha, már legyőzhetetlen is vagy. Na, 9-et töltél, úgyhogy meg sem haltál. Még. Aztán venni fogok egy izét. Egy. Divine Reaper-t. Igen. Szóval 300 plusz. Ez a 300 plusz Ez jó. sebzés. Aha, már legyőzhetetlen, valaki jöjje már meg, már az vagy. Dire's top tower is under attack. Már legyőzhetetlen vagy, valaki jöjje már meg dupla öléssel. Szóval azt mondod, hogy 34 percnél rámentél Rosalra. Igen. Rendben. Akkor azt a részt várjuk. Jaja, már ott vagyunk, hogy Rosalra mész. Az mi? Nem viszi le az életedet sem? De elviszi, hogy gyorsan töltődik az életed, vágom. Amint sebzek, visszatöltöd. És megölted? Nem te vetted fel a izéjét, a szívét, vagy mi az? Age of Immortality. Age of Na Immortality. de te vetted fel, vagy nem? Nem te. Nem lövöm le a point. Nem lövöm le a point. Viszont én a páncélt most Viszont én a eldobom. páncélt most eldobom. Legyőzhetetlen, valaki jöjje már meg már megint? Jó van. Lopa, csapattal. Na, már dupla öléssel már megint.
Atyám. Dire's bottom tower is under attack. Nem jött össze? Nem jött össze. Dire's bottom tower is under attack. Dire's structures are fortified. Húha. Már 25-ös szintű vagy. Dire's bottom tower has fallen. Dire's bottom De imádom, hogy lopad. De imádom, hogy lopad. Tinker gyerek. Kis tinker gyerek. Lopja ki leidet, vagy mi? Igen. Az vicces. Legalábbis én is szeretem az ilyen bunkó embereket. Nagyon. Már legyőzhetetlen vagyok. Hát az már volt, már megállíthatatlan is volt, már minden. Te már minden vagy, hallod? Te már az Isten is vagy. Az meg nem. Ja, amúgy komoly lenne, ilyen Isten is lennél, vagy mi az? Vagy Zeus... Tényleg egyszer csak átváltozna Zeus-szá. Jó, 36 percnél már elég erős vagy. Nem, itt szerintem közel van a mikrofon. Így, most jó lesz. Aha, bot intelligencia, csak 3-an állnak egy helyen, de nem baj. Nem? Micsoda? A bot intelligencia az megint ott van a toppon. Csak 3-an állnak egy helyen. Nem baj ez. Látom, már ketten is kiléptek tőletek. Amúgy ja, látom, már 2 killet is ellopta. Nem, 1 killet ellopta az a csávó, de szerintem 2-t is elfog. El. Ellop 2-t is? Igen. Az kemény. Mi van, spam killer lettél? Vagy leszel? Ja, nem lesz már diván lépő. Ja, nem lesz már diván lépöröm. Dire's middle tower is under attack. Ja, látom már tényleg, már álmokfutó azzal a 2 ölésre, amit tőled el is lopott. Pont amikor vége, akkor vettem. Pont amikor diván vége, lépőt. akkor vettem meg a diván lépőt. Hát akkor És ezt sem tudta kihasználni. mennyi csatapontot kaptál? Nem tudom, ha nem értek ki. Nem tudom, ha nem írta ki. Legalább. Az úgy kemény, akkor nem kaptál csatapontot, vagy mi? De kaptam valamennyit, mindjárt. De kaptam valamennyit, mindjárt megmondom. Dire's middle tower. Nem kaptam. Mekkora? Nem kaptam, mekkora. Nem kaptál és nyertetek? Azt Kaptam viszályt, és az oda 2 Kaptam hálózat. viszályt, és az oda 2 hálózathoz. miért nem kaptál? Biztos szerintem kaptam egyébként. Biztos szerintem kaptam egyébként, nem tudom. Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower has fallen. Dire's ancient is under attack. Na, Így kell egyedül megnyerni a menetet. Így kell egyedül megnyerni a menetet egyébként. hát igen, ez kicsit komoly kis menet. És már mindjárt nyertek is, már fele élete van a ellenfél tornyának, ugye, mondhatjuk úgy is. De te azért még ölsz. Poénból. Na, mindegy.
ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, én Sean voltam, és én Sean voltam, sziasztok!